Isten áldjon benneteket az Úr Jézus nevében. Isten üzenetét szeretném átadni, amit pár hónappal ezelőtt mutatott nekem az Úr a mesterséges intelligenciával kapcsolatban. A mesterséges intelligenciával gyártott dicséretekről, imákról, tanításokról. Sajnos nagyon sokan használják már az internet platformjain, osztogatják Istent dicsőítve ezzel. És már saját oldala is van az AI által generált dicséreteknek, tanításoknak, imáknak. Amit az Isten mutatott ezzel kapcsolatban, hogy Istent lélekben és igazságban kell imádni. Az ő lelkét nem adja robotokba. Isten csak is az ő újjászületett gyermekeinek adja a drága szent szellemét és a kenetét az ige szerint. Amit az AI énekel, az egy érzelmi varázslás az ördög által, egy hazug Isten imádat és szellemi paráznaság, ha használjuk. Szeretettel figyelmeztetlek benneteket, hogy ne hagyjátok becsapni magatokat, azért, mert szép és igei dolgokat énekel, tanít, imádkozik, de csak az érzelmekre hat. Ez varázslás, és egy báránybőrbe bújt farkas, nem Isten kenete van rajta. Drága Atyánk adott nekünk hangot, énektudást és gyönyörű dicséreteket, amiket az ő gyermekei énekelnek, Szent Szellem által és Isten kenetével imádkoznak, tanítanak, és a szentek szentjéből adja az Úr az ő kenetét az ő gyermekeinek, az újjászületett gyermekeinek. Kérlek benneteket, ne forduljunk a robotokhoz, hamissághoz, ragaszkodjunk az igazsághoz, ne gyönyörködjetek a hamisságban, következménye van. Kérjetek szellemi látást, lelkek megítélését és bölcsességet Istentől. Nagyon fontos, a megtévesztések korát éljük szinte minden területen. Áldjon az Úr benneteket! Meg van írva Isten igéjében, a János 4, 23-24-ben. De eljő az óra, és az most vagyon, amikor az igazi imádók lélekben és igazságban imádják az Atyát, mert az Atya is ilyeneket keres, az ő imádóiul. Az Isten lélek, és akik őt imádják, szükség, hogy lélekben és igazságban imádják. A Róma levél 8.14-ben meg van írva, mert akiket Isten lelke vezérel, azok Istennek fiai. Az igazság nem fog a hamissággal egyezni. Jakab levele 3.11-12. Vajon a forrás ugyanabból a nyílásból csörgedezte-e édest és keserűt? Avagy Atyám fiai teremhet-e fügefa olajmagvakat, vagy a szőlőtő fügét? Azonképpen egy forrás sem adhat sós és édes vizet. A szeretet nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. Imádkozom, hogy az Isten adjon bölcsességet nekünk, felismerést minden megtévesztésre, ami ebben a gonosz világban van, és amivel az ördög be akarja csapni még az Úrnak a gyermekeit is. Jézus nevében Isten adjon nekünk erre bölcsességet. Áldjon meg benneteket az Úr!